Magyarok nagyasszonya Római Katolikus Általános Iskola 7. osztályos tanulói hallgatásáról a határtalanul pályázati voltából egy 5 napos tanulmányi kiránduláson vehettek részt. 2012. április 23-a és 27-e között. Köszönet érte a Betlen Gábor Alapkezelő ZRT programigazgatóságának. A határtalanul pályázat előkészítő órán fogtok most részt venni. 3 óra lesz ez egymás után. Órán nagyjából, mint az előbb mondtam, ennek az órának a témája. Azt mondja, hogy oda mentek hozzá, Gyulafehérváron lakott ő, oda ment hozzá az ortodox püspök, és azt mondja, hogy na Áronkám, fogunk ide melléd építeni egy templomot, ami szebb is, nagyobb is, mint a tiéd, és akkor a tornya lesz, hogy a te templomodat jó eltakarj. Meg fogjuk tenni a szalap értékelését, és minden este ezekben az összeállításokban fogtok majd összegyűlni. Úgyhogy kértünk benneteket arra, hogy jegyzeteljetek, figyelmesen nézzetek meg mindent, hát most például ilyenkor majd elválik. És a győztes csapatnak majd... Hogy nevezik ezt a szerkezetet? Ez szintén a nagyváradi székesegyházban láttuk. Hogy nevezik ezt a részét a templomnak, és mi volt a szerepe? Székelyföld egyik legfiatalabb települése, Szobától 1578-1500. Ez a sír Tamási Áron nagy székely bírónak a sírja, aki a székely falunak a legszebb leírója, az egyik legszebb leírója. A főműve Ábelhez kapcsolódik, Ábel a rengetegben. Valószínűleg Ábel a rengetegben, azt fogjátok majd olvasni, mert úgy hallottam, hogy a ezt kötelező olvasmányát, és itt van a sírja, és lehet látni, hogy aki Magyarország ilyenben megfordul ezen a környéken, az mind a megemlékezésnek a koszorúját elhelyezte itt. Úgyhogy ezt fogjuk most mi is tenni, úgyhogy légy itt a koszorút vegyünk. Magyarok, mi semmivel sem mondunk valami többet, azt nem tudjuk. De alábecsülnek mindent, és szerényebben sem.
19. század végére szűknek bizonyult a csíkszeredai katolikus közösségnek. A 20. század elején már elkészítették az új templom tervét, és az építéshez szükséges anyagi alapot is összegyűjtötték. 1914-ben, de csak 2001-ben teljesedett be a csíkszeredai katolikus közösség régi vágya. A milleniumi templom megálmodója Darvas Kozma József plébános, aki 2001. januárjában kérte fel a világhírű magyar építészt, Makovács Imrét a templom megtartására. A Csíksomlyéken templom és kolostor a magyarság egyik legnagyobb zarándokhely. A 15. században letelepedtek a ferencesek, akik felépítették az első gótikus templomot. A templomot a Sarlós Boldogasszony tiszteletére szentelték fel, ebből ma már csak egy pinceablak maradt. Hogy az egy ilyen nagyon széles variáció, hát az a nagy szögszínben szögik az anyuka, és akkor mindig eldönt, hogy mit akar szögni. Azt jelenti, hogy jelen pillanatban ezen van kb. Egy 30-40 méterig tartja az egész, hogyha leszögi, de ezt nem tudja megszüntetni menet közben. Hát az volt, hogy 5. Jobbra indulunk, jó? 3, 1, jobb, 2, van egy, jobb, 2, van egy, jobb, 2, van egy, jobb, 2, van egy. Szent Anna tóhoz és környékéhez sok titokzatos mese fűződik. Az egyik ilyen történet szerint a tó vízében egykor veszélyes tündérek. Amit itt az előbb elmondtam a Szent Anna tóról, az itt van összefoglalva egy mese formájában, ugye, hogy belefulladnak a tóba, itt a Szent Anna kápolna, csak az egész köré van egy jó kis történet, egy jó kis mese. Háromszög legjelentősebb városa, Makovács megye székhelye, Erdély legnagyobb magyar többségű városa. Sepsiszentgyörgy környékén már a kőkorban is éltek emberek. Híres események történtek, ez a Fogarasi vár, ami a háttérben látható, elég régi, és azt mondhatjuk, hogy Erdély és a történelmi Magyarország egyik legnagyobb